jövő idejében. Mi leszünk, ti lesztek, ők lesznek. Bizakodva a jövőbe. Körülbelül 100-115 év múlva egy szép nyári napon soron kívül megkondulnak majd az ország összes falujai. Addig a Visegrádon újjáépül az egykori királyi palota, ezt jelzi majd a aranykongás. Az lesz az a perc, az a nagy és régen esedékes perc, amikor véget ér az 1000 éves Pekszéria. Visegrád akkor már nem ennek a csöpp kis országnak lesz a székhelye, hanem a Dunai Magyar Köztársaságé, melynek 4 vagy 5 tenger mossa partjai. Dunainak azért fogják hívni a köztársaságot, nehogy összekeverjük egy másikkal, Alsó-Rajnai Magyar Köztársasággal, ez utóbbi egyébként akkor sem magyarok fogják lakni, hanem kopott öltözékű, elnőtt alsó-rajnaiak, akik csak kabalából vették fel a magyar nevet. Le sem lehet írni. Milyen jó dolog lesz akkor. Magyar. A magyar szó igévé változik. Én magyarok, te magyar szó magyarik, mert ikes lesz az ige, és minden élő nyelvbe felszívódik, méghozzá kellemes jelentés tartalom. Magyahani, franciául annyit tesz majd, magamat jól leírni. Spanyolul? Utcán pénzt találni, érte lehajolni. Katalán nyelvjárásban könnyedén hajolgatom, mióta kínzó vele és ábámból kigyógyultam. És ha valaki Londonban így szól majd, I'm going magyarni, vagyis szó szerint megyek magyarni, az annyit tesz majd, ahol az isteni nő, akit ott látsz, most oda megyek, megszólítom, belekarolok, hazaviszem, és itt egy csúnya szó következik. De hagyjuk a külföldet! Itt van és sok minden másként majd. Például a vanília helyett, mely idegen szó, a háború megy át a köztudatba, mint hogy régi jelentését elvesztette. A visegrádi cukrászdában tehát a fagylaltos pult felett ez lesz kiírva. Eper, puncs, háború, csokoládé. Így fogunk élni. Addig ezt a pár évet ki kell bírni.